ítélet, amit a brazilok Dán kapitánya nevenne óriási igazságtalanságnak. Ez biztosan nem veszi annak. Az ítélet 7 méteres ugyanis. Kapus cserélünk. Her helyett Kiséva megy. Nascimento eddig 5 hetest rontott ezen a világbajnokságon. Itt a 6. De visszafújják. Azt mutatják, hogy Szekeres hamarabb belépett. Igen. Akkor ki kellene fogni még egyszer azt a 6-at, de most már nem Nascimento lövi, hanem Rodriguez. És ez nincs is meg. 12-9. Her visszaáll a kapuba.